Mind a három teljesen különböző, és ennek nagyon örülök, mind a háromba más a jó. A Hiperkarmában ott az a jó, hogy ott van a hat ember, akik együtt zenélnek már 15 éve. Nyilván a dobos poszton történt a változás, Hámori Benő lett a dobosunk, mivel Frank úgy döntött, hogy nem folytatja velünk tovább, és itt hozzátenném, hogy ebből a zenekarból soha senki nem lett kirúgva. Tehát volt olyan, hogy valaki ki akart lépni, azt próbáltam visszakönyörögni, ameddig lehetett, aztán utána nem tudtam mit csinálni, csak széttártam a kezemet. Szóval ott azért van egy olyan kohézió, egy olyan összetartó erő ott a hat ember között, hogyha fölmegyünk a színpadra, akkor azért tudjuk, hogy mit csinálunk, számítunk egymásra, az egy jó kis csapatmunka. Viszont Hiperkarmában ott dalszerzés szinten ott teljesen magányosan írom meg a dalokat. Viszont mindig mondogattam, magány és a szabadság kéz a kézbe járnak. Úgyhogy magányosan szabadon írom meg a dalokat. A Biorobotban egy kicsit jobban meg van kötve a kezem, de ez a jó benne, hogy társszerzővel dolgozhatok, a Nemes András személybe, akinek nagyon, nagyon örülök, hogy ő van, és gyakorlatilag időnként rúgdos, hogy gyerünk, csináljuk, dolgozzunk, írjunk, stb. Tehát ő az, aki a Biorobotot így ösztönzi, én meg egy kicsit mustálkodok benne. Ott az a jó, hogy ott tényleg szinte dekára ki lehet számolni a szövegsorokat, meg a zenei sorokat, hogy azt 50%-ba írtuk meg, és nagyon érdekes dolog elfogadni a másik ember véleményét, és eleinte mindig, hogyha hozott az András egy gitártémát, akkor mindig mondtam, hogy próbáljuk még ebbe a verzióba, vagy abba a verzióba, de most már nem mondom, mert tudom azt, hogy mielőtt ő azt a gitártémát áthozza, azelőtt az összes verziót kipróbálja otthon, ami csak lehetséges, és tudom, hogy az a legjobb arra négy akkordra az a dallam, amit kitalált, mert nem csak így, mit tudom én, a hasára jutott, hogy akkor most ez a dallam, hanem előtte alaposan átgondolta. Szóval így ilyen szempontból vele jó dalszerzés, és ott is egy nagyon-nagyon jó zenekar állt össze, másmilyen, mint a Hiperkarma, lazább, nem annyira rockos, inkább ilyen beatesebb zene. A 60-as évek zenét szeretjük ott mindannyian, és egy nagyon jó ritmuszekció van ott is. A Szőlősikat és a Dudás Zsombor, ők nagyon jól tudnak együtt játszani. Szóval azt meg azért szeretem, a közös dalszerzés miatt. Az én meg az éneket meg azért szeretem, mert ott meg lehet gyakorlatilag hát így csapongani. Hogyha kedvem van, belekezdek egy másik dalba, ott mindig történhet valamilyen meglepetésszerű dolog. A Hiperkarmában vagy a Biorobotban nem csináltam meg azt, hogy elkezdek valami más játszani a dal közepén, mert nem szeretném a zenekartársaimat ezzel zaharba hozni, vagy összekavarni. De igen, az én meg az ének az végül is a legszabadabb, hogyha mint elmegyek vidékre játszani az egyszálgitáros dologgal, akkor nem az van, hogy most elmegyünk a próbahelyre, mindenkit összeszedünk, bepakolni az egész dobfelszerelést, minden utána felállítani a színpadra, tehát az egy ilyen nagyobb produkció, nem mit tudom én, a gitáromat fogom, két jó baráttal, egy személyautóval nekivágunk az útnak, aztán elmegyünk egy kis klubba vagy műfázba játszani. Igen, most így beszélek róla, most ez az én meg az ének, ez ami a legközelebb áll hozzám most ebbe a pillanatba. A grafika, a telefonálás, a szervezés, ezekben te mennyire tudsz működni, vagy mennyire veszel részt? Semmennyire, ez teljes mértékben a Pita szervezi. A legjobb barátom 25 éve, tehát egy padba ültünk a gimnázium kezdete óta. Ő intézi teljes mértékben a menedzselést, mindent, a koncertek szervezését, a turné menedzselést, az interneten való részvételt, a reklámozást. Én nekem volt egy pont, úgy azt hiszem, hogy 2013 körül, amikor olvastam egy valami idézetet, de nem tudom, mi volt az sajnos, és volt egy pont, amikor egyszerűen lecsuktam a laptopnak a fedelét, és azóta én nem vagyok se Facebookon, se összes többin, tehát egyáltalán kiszálltam a hogy mondják ezt a szociál, vagy mondják ezt? Szociális networkba. Nem tudom, egy négy soros idézet volt, hogy nem tudom, sajnos nem tudom ezt elmondani, nagyon sajnálom, hogy elfelejtettem.
De akkor elbőgtem magam, aztán lecsuktam a felelét a gépnek. Pedig azelőtt én aztán egyfolytában Facebookon lógtam. Éjjel-nappal. Sajnos nem tudom, 4 soros volt. De az volt utolsó sora valami olyasmi volt, de, hogy valami olyasmi volt, hogy vannak ilyen, meg olyan, vannak olyan, meg amolyan, vannak ilyen, meg amilyen, de senki nem olyan, mint te. Valami ilyesmi volt. És ez így betalált. Aha. De azt mondtad egyszer 2009-ben, hogy rám ne figyeljenek, a dalokra figyeljenek. Mindig hallani akarnak tőled, akár azt, hogy mit mondasz, akár azt, hogy csak látni akarnak. Ezt te hogy tudod kezdeni? Hát, zabálással kompenzálom. És mi a kedvenc kajád? Hát, a halászlé, a halat, meg a herkentyüket, tengeri vízibaszt, nagyon szeretem mindenfélét. Te adsz magadból, akkor valamit vissza kell pótolnod, vagy ez az evés? Ezzel hogy kompenzálod azt, hát, hogy az emberek... De, hogyha nem drogozok, nem dohányzok, akkor eszek. De igazából az hogy kérdeztek olyat is nemrégen, hogy mit szólok ahhoz, hogyha esetleg megállítanak az utcán, vagy hogy kérnek ilyen közös fényképet. Én gyakorlatilag ott a házunk környéken levő boltban megyek le, ott van egy vendéglő, tehát egy ilyen 200 méteres körzetben élek, és ott igazából olyan helyen lakom, ahol nagyon sok a külföldi, meg ilyen középületek vannak, követségek, bankok, meg ilyen, tehát nagyon kevés a lakóház, úgyhogy nem nagyon találkozok senkivel, egy évben 2-3 ember megállít az utcán, és akár kér egy fényképet, vagy beszélünk pár szót, az nagyon, nagyon kedves, kellemes élmény, aztán utána én megyek tovább, és kész, élem tovább az életemet, szóval nem zargat senki, hogyha nagy ritkán elmegyek egy kocsmába, akkor úgy beszélgetek emberekkel, így el vagyok, de akkor sem jönök oda. Valahogy szerintem lehet érezni, hogy ki az, aki szereti, hogyha így oda mennek hozzá, meg ki az, aki nem. Régebben mikor még így féltem, meg rettegtem a világtól, akkor mindig volt olyan, hogyha akkoriban mindig jártam kocsmázni, akkor mindig volt egy kötekedős, aki megtalált, aki mindig elrontotta az estét, aki csak úgy odajött ilyen homályos szemekkel sörrel, és elkezdtem, hogy te, mi van, minek képzeld magad, tudod, és akkor állok, na mondom, akkor ő a mai kötekedős. De most már ilyen nincs, nem is nagyon járok el, meg ezeket a dolgokat már nem veszem fel, úgyhogy jaj, ezt le is kopogom, mert itt is lehet. Le. De akkor téged metrón például nem lehet elcsípni utazás közben például. De szoktam ilyen meghozni. Ja, hogy megeshet, hogy lemegyünk, és akkor ott ül a Bércsi Rófiai. Szokták közben zenét hallgatni? Ez nagyon jó lenne, csak lusta vagyok venni magamnak ilyen akármilyen zenehallgató berendezés, mert hát én tényleg én egy játékos vagyok. Én player vagyok, nem watcher, tehát ebben látszik, hogy semmi nem nagyon érdekel a világból, el vagyok a saját kis világomba. A biorobot első korszakában ott kevesebbet koncerteztetek, mert ott döcögősen ment valamiért a koncertezés. Most viszont jól működtök. Hogy sikerült túl lenni azokon a problémákon? Hát azok a problémák, azok a drogozásból adódtak. Akkoriban olyan idegbeteg voltam, hogy bármikor hirtelen átkattanhattam, és egy fél mondattól elkezdtem üvöltözni. Tényleg az Andrásnak is ez a végtelen türelme, amivel így viszonyult hozzám, az nagyon megbecsülendő, és próbálom is tiszteletbe tartani. Most, hogy így újraindul tiszta fejjel, most már ezek a problémák nincsenek. Hát mindig vannak problémák, de ahogy a Pitétől hallottam, hogy a probléma az végül is egy megoldandó feladat, úgyhogy így állunk hozzá. Sokkal jobb így játszani a biorobottal. Kevesebb koncertünk van, vidékre nem nagyon tudunk eljutni, mert annyira nem ismerik a zenekart, vagy ismerik, de annyi embert nem érdekel. Viszont amikor játszunk, akkor mindig jó érzés, és most október 1-én fogunk játszani a Kuplunkba. Gyertek el, sok szeretettel várunk mindenkit, nem tudom, mikor játszunk legközelebb. És október 31-én pedig lesz a Hiperkarmán Robin. Ezt a kettőt be szerette volna mondani. Béke!
Figyeljetek jobban oda az álmaitokra, lefekvés előtt gondoljatok arra, hogy megpróbáltok felébredni az álmotokban, és akkor lehetséges, hogy egyszer csak ott álljátok magatokat egy szórakozó helyen, ahova sűrűn szoktatok járni, és rájöttek, hogy álmodtok. Akkor ne ijedjetek meg, legalább egy 5 másodpercig tartsátok a képet. Félelmetesen jó érzés tud lenni.